A nagypénteki Isten tiszteletünk kezdetén Isten igéjével köszöntelek benneteket. Hív segítségül engem a nyomorúság idején. Én megszabadítalak téged, és te dicsőítesz engem. Kegyelem nékünk és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az ő fiától, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Énekes könyvünk 342-es számú dicséretének első versét énekeljük. 342-es számú dicséretünk első verse így kezdődik. Jézus világ megváltója, üdvösségem megadója. Hirdetésekben azt szeretném jelezni a gyülekezet felé, hogy ahogy virágvasárnap is hirdettük, ebben az ünnepkörben, nagypénteken és húsvétkor nem lesz úrvacsoraosztás. Igaz, az egyházi vezetőség által engedélyezett a virtuális úrvacsora, de nem kötelező. Az én álláspontom szerint a sákramentumokat az Úr a gyülekezet közösségébe rendelte. A virtuális nem egyenlő a valóságossal. A koronavírus terjedése idején nem lehet együtt a templomban Isten népe, a gyülekezet, így az úrvacsora alkalmával az úrasztala köré sem állhatunk. Megvárjuk szeretettel, türelemmel, kitartással azt az időt, amikor Isten újra lehetőséget ad mindezeket a rendeltetésük szerint gyakorolni. A bűnbánatra jutott ember imádságban az Úr elé tárja bűneit, bocsánatot kér és kap. Mert ő hű és igaz, hogy a bűnbánó ember
bocsánatára, bűnbocsánatot ad, és minden bűnt, amit megvallunk, hű és igaz, hogy azokat megbocsátja, a háta mögé veti, és azokról soha többé meg nem emlékezik. Természetesen, aki bekapcsolódik a Duna Televízió által adott nagypénteki istentiszteletbe és az úrvacsarai közösségbe, liturgiába, a saját döntése alapján, a saját felelősségére, az egyházi vezetőség felhatalmazásával vehet úrvacsorát. Most a Heidelbergi K.T. soron következő kérdés feleletét hallgassuk meg. Áldás békesség, 20. kérdéssel. Ugyanúgy üdvözül-e Krisztus által minden ember, ahogyan Ádám által elveszett? Nem, csak azok üdvözülnek, akiket Isten igaz hit által Krisztusba oltott, és akik az ő jótéteményét elfogadják. Énekeljük a 459-es számú dicséretünk mind a 4 versét. A 459-es számú dicséretünk első verse így kezdődik. Az Isten bárányára letészem bűnöm én. Örök imát rebeg.
nagypénteki Isten tiszteletünk megáldása, megszentelése jöjjön az Úrtól, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy igaz és örök Isten. Amen. Hajtsuk meg fejünket, imádkozzunk így. Mennyei édesatyánk, hálás szívvel köszönjük meg neked kimondhatatlan szeretetedet, kegyelmedet, amivel megajándékozol bennünket. Köszönjük, hogy ezen a nagy héten elérkezhettünk nagypéntek napjához. Köszönjük, hogy átgondolhatjuk lélekben, mi is történt ott a Golgotán. Mi érettünk. Köszönjük neked, hogy jöhetünk hozzád úgy, amint vagyunk. Eléd tárhatjuk az életünket. És ahogy az énekben is énekeltük imádságos szívvel, az Isten bárányára letészem bűnöm én. Köszönjük, Jézus Krisztus, hogy szabadító Úr vagy. Azért jöttél, hogy az ördög munkáit leromboljad. Azért jöttél, hogy megszabadítsál a bűneinkből. Azért jöttél, hogy üdvösséget szerezz az elveszett bűnös embernek. Drága Úrunk, kérünk, szólj ma is hozzánk. És hadd érthessük meg szent lelked segítségével igéd üzenetét, a drága evangéliumot, hogy a te szereteted bennünket is elér és utolér, és megment és megszabadít. Áldott légy szabadító munkádért, drága Urunk, megváltó Jézus Krisztusunk. Amen. Hallgassátok meg Istennek igéjét, melynek alapján az ő üzenetét kívánom hirdetni közöttetek, Isten szent lelkének segítségül hívásával, megírva található Lukács írása szerinti evangélium 23. fejezetének 32. versétől a 49. terjedő versekig. A megnevezett ige szakaszban így szól hozzánk Istennek írott és kijelentett igéje és szava. Két gonosztevőt is vittek, hogy vele együtt végezzék ki őket. Amikor arra helyre értek, amelyet koponya helynek hívtak, keresztre feszítették őt és a gonosztevőket, az egyiket a jobb, a másikat a bal keze felől. Jézus pedig így könyörgött, Atyám, bocsáss meg nekik, mert nem tudják, mit cselekesznek. Azután sorsvetéssel osztozkodtak ruháin. A nép ott állt és nézte. A főemberek pedig velük együtt így csúfolódtak. Másokat megmentett. Mentse meg magát, ha ő az Isten választott Krisztusa. Kigúnyolták a katonák is. Oda mentek hozzá, ecetet vittek neki. És így szóltak, ha te vagy a zsidók királya, mentsd meg magadat. Felírás is volt a feje fölött, görög, latin
és héber betűkkel írva, ez a zsidók királya. A megfeszített gonosztevők közül az egyik így káromolta őt. Nem te vagy a Krisztus? Ments meg magadat, és minket is. De a másik megrótta, ezt mondta neki. Nem féled az Istent, hiszen te is ugyanazon ítélet alatt vagy. Mi ugyan jogosan, mert tetteink méltó büntetését kapjuk, de ő semmi rosszat sem követett el. Majd így szólt, Jézus, emlékezzél meg rólam, amikor eljössz királyságodba. Erre ő így felelt neki, bizony mondom néked, ma velem leszel a paradicsomban. 12 órától egészen 3 óráig sötétség lett az egész földön. A nap elhomályosodott, a templom kárpitja pedig középen ketté hasadt. Ekkor Jézus hangosan felkiáltott, Atyám, a te kezedbe teszem le az én lelkemet. És ezt mondva meghalt. Amikor a százados látta, ami történt, dicsőítette Istent, és így szólt. Ez az ember valóban igaz volt. És az egész sokaság, amely erre a látványra verődött össze, amikor látta a történteket, mellét verve hazatért. Jézus ismerősei pedig mindnyájan, és az őt Galileából fogva követő asszonyok távolabb állva szemlélték mindezt. Eddig Istennek írott igéje. Kedves testvérek, nagy pénteket ünneplünk. Ünneplünk. Egy kivégzés ünnep. Nem gyásznap ez. És mégis helyes az a kifejezés. Ünneplünk. Mert a hitben élő ember számára öröm ünnep, hiszen Jézus Krisztus halála a bűnös ember szabadulásának a lehetőségét eredményezi. Ugyanis Jézus Krisztus halála győzelem, látszólag vereség. Sikerült Jézust keresztre feszíteni. Kilehelte lelkét, meghalt. Győzött a feszíts meget kiáltó tömeg. Elérte célját. Ez a látszat. És kiderül, hogy a sátán vereséget szenvedett. Jézus győzött. Győzött a sötétség, a bűn, a gonoszság, a sátán felett. A kárhozat felett, mert ő alászállt a poklokra, de mi már ismerjük a húsvéti örömüzenetet, harmadnapra feltámadott, ahogy meg is ígérte. Éppen ezért nagypéntek és húsvét, amely kettő mindig szorosan összefügg és összetartozik. Mert nincs nagypéntek húsvét nélkül, és nincs húsvét nagypéntek nélkül. Mi már tudjuk, hogy ez győzelem volt. És győzelem mind a mai napig. Mindig nagy tömegeket vonzott
az ítélet hozatal egy kivégzés. Ez a tragikus látvány érdekelte, izgatta az embereket. Érdekli ma is az embereket az elítélteknek a személye, a körülmények, a büntetésük körülményei, előélete, tetteinek ítélete. Milyen emberek is voltak? Az ember szereti mindezeket tudni. És milyen sokat foglalkozik ezzel az ember, a közvélemény, a sajtó, a média. Akarva, akaratlanul ilyen híradásokba botlunk mi is. Újságokban, rádióban, televízió képernyőjén találkozunk ilyenfajta különböző bűnözési hírekkel, tudósításokkal. Miért érdekli az embereket ez a fajta esemény? Részben a félelem miatt, részben pedig a híreknek a nagysága miatt. Visszaemlékszem ifjú koromra, a négyszeres embergyilkos Sós Lajos ítéletére majdnem az országunk fele odafigyelt. Borzalmas bűn cselekmény sorozatot hajtott végre. Vecsési lakos volt, és a vecsésiek, a környékbeliek féltek és rettegtek tőle. És várták az ítélethozatalt. Teológus éveim elején éppen egy legációra, az első legációmra készültem karácsony ünnepén, akkor volt Ceausescunak a pere. Rengeteg ember hallgatta a rádiót, a televíziót, a híradást. Mi történik? Minden részletére kíváncsi volt az ember. Mi lesz ennek a kimenetele? Felszabadul-e a román nép és az ottani magyarság az elnyomás alól? De menjünk vissza közel 2000 esztendőt. Menjünk vissza a lélekben, amikor nagypénteken szintén egy ítéletre, kivégzésre gyülekeztek össze az emberek. Az előbb említett hírek már feledésbe mentek. De kedves testvérek, ez egy olyan esemény volt, amit minden évben, minden esztendőben a világ megemlékezik. A világ odafigyel. A világ előveszi újra ezt a történetet. De miért? Azért, mert érintve vagyunk benne. Mert rólunk is szól. Egy nagyon különleges esemény volt. Egy nagyon fontos, igaz hír a számunkra, mert a nagypénteki történetek és az ott történtek igenis érintik az életünket. Nem mehetünk el mellette közömbösen.
hanem nagyon komolyan át kell gondolnunk ma is, mi történt ott. Mi történt ott és akkor, azon a helyen. Már akkor is voltak sokan, akiket érdekelt ez a rendkívüli esemény. Azt olvassuk a Szentírásban, az egyik igeversben, a nép ott állt és nézte. A nép kíváncsi. Nézte a két latort és Jézust, akik fájdalmas arccal, megkínzott testtel mentek fel a koponya hegyére, a kivégzés helyszínére. A nép nézte a római katonákat, akik diadal ittasan kárőrendve, csúfolódva kísérték őket. Nézte a nép a három ácsolt fát, a három golgotai keresztet, amely beszél nekünk, mondani valót tartogat a számunkra. És ezen a mai istentiszteleten, a nagypénteki istentiszteleten, azt nézzük meg közelebbről, mit üzen számodra és számunkra a három kereszt. Mert mind a három keresztnek van üzenete hozzánk. Nem csak a középső keresztnek. Mind a három kereszt elmond valamit rólunk és nekünk. Mielőtt közösen átgondolnánk ezeknek a kereszteknek az üzenetét, előjáróban meg kell, hogy említsem, hogy a keresztre feszítés a legsúlyosabb büntetési mód volt a világon. Mondhatni minden időben. Ez volt a legkegyetlenebb kivégzési mód. Ha lehetne rangsort felállítani a kivégzési módok között, akkor talán a legenyhébb, ha szabad így fogalmazni, az a villamosszék. Az elítéltet beültetik, rákapcsolják a magas feszültséget, 220 volt, és egy pillanat alatt vége. Aztán a fokozatban a következő a golyó általi ítélet. Mi kell hozzá? Egy jól célzott lövés szívre vagy fejre, és azonnal beáll a halál. Szinte nincs is szenvedés. A harmadik az akasztás. Ez már lassabban ment. Itt már a fuldoklás percekig eltarthat. De a kereszthalál a legborzasztóbb, a legkegyetlenebb mindezek közül. Végig átszenvedni azt az ember feletti fájdalmakkal, azt az időt, nem perceket, órákat, amíg a szögek beütése következtében a vér elfolyik, és az elítélt elvérzik, és kínhalált szenved. Ez a legdrasztikusabb, ez a legborzasztóbb, a legkiméletlenebb. És ez történik a koponya hegyén, fönn a Golgotán. Álljunk most lélekben mi is oda a három kereszt elé,
Nézzük meg, mi történt ott, és mit mondanak, mit üzennek a számunkra. Kezdjük a baloldali kereszttel. Az egyik lator függ rajta. Ez a gonosztevő nem változik az ítélet alatt sem. Ő is káromolja Jézust. Káromolják a katonák, a tömeg, akik feszítsmeget kiáltottak. És ez a lator a kivégzése alatt is káromolja Jézust. Valóban te vagy a Krisztus? Ha az Isten fia vagy, szabadíts meg először magad! És utána bennünket is. Mintha azt mondaná, hogy most Jézus, te megmutathatnád, most mutasd meg igazán, mit tudsz. És ezekben az utolsó órákban sem hagyja békén Jézust, hanem káromolja és szidalmazza őt. Jézus nem válaszol. Neki nincs válasza. Számára nincs válasz. Ha Isten fia vagy. Ha. Feltételes szócska. A ha szócska, a kételkedés, a hitetlenség szava. Ha az Isten fia vagy, ha te vagy a Krisztus. A gonosz most is működött. És el akarta érni azt, hogy Jézus ne váltsa meg az embert. Ne vállalja magára a bűn büntetését, az ítéletet. Az ördög ezt a latort akarta felhasználni arra, hogy Jézus szálljon le a keresztről. Mert ez az ember számára az utolsó, egyetlen menekvés és lehetőség, hogy ne kárhozzon el. Hogy valaki helyette a bűn büntetését magára vegye. Az ördög ezt tudta. És megpróbálta itt is kísérteni, el latron keresztül is kísérteni, ha Isten fia vagy, ha te vagy a Krisztus, szállj le a keresztről. De Jézus nem száll le a keresztről. Mert ő azért jött, hogy ő felmenjen a keresztre. Ő azért jött, hogy megmentsen téged. Kedves testvérek, kedves hallgatók, ezért nem lehetünk mi közömbösek. Mert az Úr Jézus érettünk, miattunk. És helyettünk tette ezt meg. Neked és nekem kellett volna oda menni az ítéletre. De Jézus megtette ezt. Miért? Annyira megérdemeljük. Annyira nagyszerű emberek vagyunk. Nem. Egyszerűen azért, mert szeret. És az Isten nem azért teremtett embert, hogy elveszítse, hanem azért, ha már az ember rossz döntések sorozatát mutatta be,
az embert megmentse és megszabadítsa. A baloldali keresztről a gúny, a kételkedés, a káromlás, a hitetlenség, a sötétség árad felénk. Erről üzen ez a kereszt. A bűnben, a kárhozat állapotában maradt emberről szól. Aki nem él a lehetőséggel, hanem még az utolsó pillanatban is bekeményedik Jézus felé. És számon kéri, ha az Isten fia vagy. Micsoda kísértés ez Jézus számára. De nem ezt csinálta korábban is az ördög. A bőjt idején, amikor Jézust megkísértette háromszor. Figyeld a szóhasználatot! Ugyanezt mondja. Ha Isten fia vagy. Tedd ezt és ezt. A köveket változtasd kenyérre. És egyél. Vagy ugorj le. Majd az te angyalaid megvédenek. És a harmadik kísértés. Borulj le előttem és imádj. Ott is ott van ez a ha szócska. A lator csalódik Jézusban, mert ő csak fizikailag, testileg akart megszabadulni, azaz ő leszeretett volna szállni a keresztre, és szeretett volna tovább élni, de ő az életét, a tetteit nem bánta meg. Ő nem akart változni. Talán te is csalódtál már Istenben? Mert nem elégítette ki a kéréseidet? Mert nem hallgatta meg az imádságodat? És akkor már elfordultál? Akkor már nem kell az Isten? Hányszor mondtad ki a ha szócskát? Istenem, ha meggyógyítasz, ha kijövök innen a kórházból, ha túlélem a műtétet, majd akkor odafigyelek rád, majd akkor elmegyek a templomba. Hány embertet ígéretet az Istennek, ha segítesz rajtam, akkor majd. És az Isten segített rajta, és az ígéretét az ember elfelejtette. Itt Felsőpakonyon is ismerek olyan embert, aki azt mondta, hogy ha sikerül a műtét, itt lesz minden vasárnap a templomban. Visszakapta az életét az Istentől. Megkapta a lehetőséget, és az ígéretét úgy, ahogy volt, elfelejtett. És élte az életét tovább úgy, ahogy addig, Isten nélkül. Hányszor mondtad ki a ha szócskát?
ha megoldódnak az anyagi gondjaim, ha nem lesz annyi munkám, elfoglaltságom, majd akkor jövök, majd akkor hiszek, majd akkor változtatok az életemen. Majd akkor hiszek benned. Hány ilyen fogadalom hangzik el talán ma is? Benyújtjuk igényeinket az Istennek, hogy ő a kívánság listáinkat teljesítse, de amit Isten kér tőlünk, mert ő is kér, azt nem vagyok hajlandó teljesíteni. Mit kér? Szeresd az Urat, a te Istenedet. Teljes szívedből, teljes lelkedből, teljes erődből. Szeresd fele barátodat, a másik embert. Úgy, mint önmagadat. Hogy bocsássatok meg egymásnak. Ahogy én is megbocsátottam ti nektek. Az Isten is kér. És te készen vagy? Kész vagy mindezeket megtenni? Jézus tűr a kereszten. De menjünk át a jobb oldali kereszthez. A jobb oldali kereszten történik valami egészen különös dolog. Egy másik lator, talán ugyanaz a vétke, ugyanaz a bűne, mint a másiknak. Gonosz, lop, csal, öl, gyilkol. De egy másik hang szólal meg. Egy egészen más hang szólal meg. Felismeri Jézusban az Isten fiát. Felismeri Jézusban a szabadítót, a messiást. Először is a társát megrója. Ide figyelj, átpróbál kiáltani a túlsó kereszthez. Ide figyelj, mi méltán szenvedjük a büntetésünket. Mi megérdemeljük. De aki közöttünk van, az semmi rosszat nem tett. Az büntelen. Tiszta. És ez a lator ezután odafordul Jézushoz. A középső kereszt gazdájához, és a következőt mondja, emlékezzél meg én rólam, amikor eljössz a te királyságodban, a te országodban. Királynak látja Jézust. Ez a tábla is van Jézus feje fölé szögelve. Ő a zsidók királya, de ő nem csak a zsidók királya. Ugye virágvasárnap ige hirdetésben erről bővebben szóltam. Ő ennek az egész világnak az Ura. Jézus Krisztus ezért az egész világért meghajtott a Golgotán.
a jobboldali kereszt gazdája, ez a Lator, meglátja a bűneit, megvallja. Mi méltán vagyunk itt a büntetés alatt. Mi megérdemeljük, mi elkövettük a mi bűneinket. Bevallja ez a Lator, és megbánja, Uram, emlékezzél meg! Ez azt jelenti, hogy bocsáss meg nekem! Azt jelenti, hogy könyörülj rajtam! Bocsánatot kérek! A Lator hallotta Jézus szavait a kereszten. Látta és hallotta, hogy Jézusnak még itt is gondja van az övéire, az édesanyjára, a tanítványra. Látja ez a Lator, hogy milyen szépen elrendezi az ő jövőjüket, az ő sorsukat, útba igazítja őket. Aztán hallja ez a Lator, hogy ez a Jézus imádkozik az ellenségeért, a gyilkosaiért. Atyám, bocsáss meg nekik, mert nem tudják, mit cselekesznek. Ez a Lator megértett valamit. Megértette az igazi szeretetet. Megértette azt, hogy ez a bűntelen, tiszta Jézus Krisztus, ő érte is meghal ott a kereszten. Jézus, emlékezz meg rólam, amikor eljössz a te királyságodban, a te országodban. Testvérek, ez a Lator megtért, ma ezt így mondjuk. Hitre jutott. Új életet kapott. Örök életet kapott. Jó lett, már nem kap lehetőséget a bizonyításra, hogy ezentúl ne üljön, ne csaljon, ne lopjon, ne káromkodjon. Már nem kap lehetőséget a bizonyításra. De az utolsó pillanatban elfogadja az Isten kegyelmét, és Jézust behívja az életébe. Honnan tudjuk, hogy örök életet kapott? Honnan tudjuk? Hát Jézus válaszából. Mert neki válaszol. Kedves testvérek, a bűnbánó emberre számára van Jézusnak válasza. Mit mond neki? Bizony, mondom neked, még ma velem leszel a paradicsomban. Még ma velem leszel az én országomban. Bizony, bizony, mondom neked. Ez azt jelenti, egészen biztosan úgy van, ahogy mondom, itt a görög szöveget, ha eredetiben lefordítjuk, akkor ez így jön ki, hogy egészen bizonyosan úgy van, ahogy mondom neked. Nem foglak téged becsapni, kedves Lator! Szavamat adom neked! Még ma velem leszel a paradicsomban. Együtt leszünk. Együtt leszünk az Isten országában. A Lator megragadta az utolsó lehetőséget.
megvallotta bűneit, hitt Jézusnak, és rábízta magát, és kapott örök életet. Testvérek, ez a folyamat. Ez így történik ma is. Oda fordulhatok Jézushoz. Megszólíthatom őt. Bocsánatot kérhetek. Megvallhatom a bűneimet. És ő hű és igaz, hogy megbocsátja azokat. Meddig van lehetőségem? Tudjuk, mit hoz a holnap. Halljuk a híreket. A rosszabbnál rosszabb híreket. Figyeljük félelemmel és rettegéssel a statisztikát a koronavírus idején. Mennyi ember hal meg? És mi van, hogyha engem is elér? Mi van, hogyha engem is utolér? Mi lesz akkor? Mi lesz velem? Nem aktuális a kérdés? Ki tudja, aki hallgatod ezt az ige hirdetést? Lesz-e még lehetőséged megtérni? Lesz-e még lehetőséged bocsánatot kérni a másiktól, elrendezni az elrendezetlent? És végül lélekben forduljunk oda a középső kereszthez. Ő egészen más. Egészen más. A középső kereszt gazdája, Jézus Krisztus, bűntelen volt. Még Pilátus, a helytartó is beismerte. Nem találok benne semmi bűnt. Semmi olyan dolgot, ami miatt el lehetne ítélni. Jól látta Pilátus. És jól látod te is. Jézusban nem volt bűn. Akkor mit keres ott a középső kereszten? Akkor ez igazságtalanság. Valami tévedés van. És milyen döbbenetes az, és lásd innen az Isten kimondhatatlan nagy kegyelmét és szeretetét. Nem tévedés. Ennek a középső keresztnek a gazdája önként vállalta, hogy ott hagyja a mennyei dicsőséget, a tökéletes helyet, lejött ebbe a nyomorult, gonosz, bűnös világba. Azért, hogy utánad menjen. Hogy megkeresse és megtartsa az elveszettet. Hogy a bűn büntetését magára vegye. Hogy ő legyen átkozott az átok fáján, hogy alászálljon a poklokra. Ő engedelmes volt mindvégig, és teljesítette az Atya Isten akaratát. Mi az Atya Isten akarata? Ma is minden ember üdvözüljön, és az igazság útjára lépjen. És az Isten Jézus Krisztus által biztosítja a feltételt, lehetséges.
de nem erőlteti rád a döntést, hanem elétekbe adja a választási lehetőséget. Sajnos a bűneset miatt mi is bűnben születtünk. Így nőttünk föl, napról napra, vétkezve, gyűjtögetve a mi elkövetett bűneinket. Vétkeztünk az Isten ellen, egymás ellen, az embertől ezt telik. És Isten látta, hogy milyen tehetetlen ez az ember, milyen nyomorult ez az ember. És így nem maradhat, és ezért küldte el az Úr Jézust. Hogy ő vállalja érettem, miattam és helyettem a bűn büntetését. Így szeret ő. Gyötörödött az Úr Jézus a Gecsemáné kertben, Atyám, legyen meg a te akaratod. Ne az legyen, amit én akarok, hanem amit te, és kiitta a keserű poharat. Már ott vért verejtékezett, aztán utána pedig a kereszten kihullajtotta az ő drága vérét. És ez a vér megmentő vér, és ez a vér szabadító vér, és ez a vér bűnt eltörlő vér. És ez a vér a te bűneidet is el tudja törölni. Így szeret Jézus. Neked kellett volna oda menni a középső keresztre, meg nekem. Az a te helyed, és az az én helyem. Akár tetszik, akár nem. És Jézus vállalta helyetted. Téged ez hogy érint? Mit szólsz te ehhez? Mit válaszolsz te erre? Németországban történt meg a következő, a háború idején. Hadifoglyokat állítottak egymás mellé, és úgy döntött a parancsnok, hogy minden negyediket kivégzik, a többieket elengedi. Kegyed gyakorol. És álltak sorba a foglyok, és számoltak 1, 2, 3, 4, puf. És volt közöttük egy hívő katona, egy hívő fogoly. Gyorsan számolt. Ő volt a harmadik. A negyedik, a mellette álló, három gyermekes családapa. Két kislány és egy kisfiú édesapja. Hirtelen mozdulattal helyet cserél. Nem érti a társa, mit csinál, mert már a számoló katona már oda is ért, 1, 2, 3, 4, és lelőtték a hívő katonát, és ment tovább. Azt élt át, hogy ő megszabadult. Hazamehetett a családjához, és elment a templomba, és a templomba hallott Jézus Krisztusról, az Isten szeretetéről, és akkor értette meg, hogy az ő társa az életét adta, hogy ő
számára még legyen lehetőség megtérni. Hogy ő még ott lehessen a családjával. És felnevelhesse gyermekeit. Nem ez a szeretet? Egy aggastyán idős ember a folyóparton sétált a fiával. Elgondolkozva nézték a vízen úszó jégtáblákat. A túlsó parton kisgyermekek játszottak. Egyik gyermek játék közben vízbe esett, és magával sodorta az ár. Fiam, te megmentheted azt a gyermeket. Kockára teszed az életedet, érte? Szólt az apa a fiához. A fiú azonnal belevetette magát a jeges folyóba, és felhozta mélyből az elalélt gyermeket. De alig, hogy elvették kezéből, örökre elmerült a hullámokban. Mert nem bírta a szíve azt a jéghideg vizet, és kimerült ebbe a tettébe, ebbe a cselekedetébe. Évek telnek el, az ősz idős ember magányosan sétálgat a folyóparton. Arra jött egy vígan, fütyűrésző fiú. Az öreg megállt, mélyen az ifjú szemébe nézett, megismerte. Emlékszel rám? Kérdezte tőle. Nem. Én vagyok, akinek a fia érted áltozta magát, amikor megmentett itt a jeges folyóból. Megmentett a haláltól. Az ifjú figyelemre sem méltatta. Mit érdekelnek engem ilyen régi módi, idejét múlt dolgok? És vállát vonva tovább ment, és tovább sietett. Vajon te milyen választ adsz annak, aki egyszülött fiát adta érted? Mi a válaszod a középső kereszt gazdájának? Akiről tudod, hogy meghalt, de harmadnapra feltámadott. Él. És ez az élő Jézus Krisztus szeret téged. Ma is, most is. Mindegy, hogy milyen a múltad. Mindegy, hogy mit követtél el. Kész a bocsánat. Mert Jézus győzelmesen elkiáltotta magát a kereszten. Elvégeztetett. Atyám, a te kezedbe teszem le az én lelkemet. Jézus győzött. És tud győzni a te életedben is. Ezen a mai nagy pénteki istentiszteleten fölmentünk lélekben a Koponya hegyére, a Golgotára. Megálltunk egyenként a három kereszt előtt. Mind a három kereszt üzent neked valamit. Innentől kezdve
a te felelősséged, a te dolgod. Hogyan mész tovább? Milyen szívvel és milyen lelkülettel? Elfogadva Jézus Krisztust, az ő áldozatát, vagy elutasítva az ő kegyelmét? Hogyan döntesz? Ma, ha az ő szavát halljátok, meg ne keményítsétek a ti szíveteket. Amen. Imádkozzunk. Drága Úr Jézus Krisztus, hadd legyen az első szavunk a hálaadás szava. Köszönjük, köszönöm. Köszönjük és köszönöm, amit értünk és értem tettél. Nagy pénteken a Golgotán. Köszönjük, hogy magadra vetted minden bűnünket. Köszönjük, hogy belehaltál azokba. Köszönjük, hogy a te drága véred bűntörlő vér. Köszönjük, hogy igazságot szolgáltattál, nekünk kellett volna ott lenni, és te mentél a helyünkre. Bocsáss meg nekünk, hogy olyan sokszor megbántunk téged, olyan sokszor megszomorítunk téged a mi bűneinkkel, amiket gondolatban, tettekben, cselekedetekben, a szavainkkal, a beszédünkkel, és sokszor a mulasztásainkkal követünk el. Könyörülj rajtunk. Bocsáss meg nekünk. És adj nekünk hitet elhinni, hogy te vagy a szabadító, az Isten fia, aki az egyik latrot is megszabadítottad, bennünket is meg tud szabadítani. Köszönjük, hogy te tegnap, ma és mindörökké ugyanaz az Úr vagy. Köszönjük, hogy ma is érvényes az, ami nagypénteken történt. Ma is kész a kegyelem, és ma is kész a bocsánat. Szeretnénk megragadni a lehetőséget. És bűnbánó szívvel kimondani, amit a tékozló fiú kimondott: Atyám, vétkeztem az ég ellen és te ellened, nem vagyok méltó, hogy fiaddá fogadj, hogy fiadnak nevezz. Köszönjük, hogy a megtérő ember az Isten gyermekévé válik. És onnantól úgy hívják, megkegyelmezett bűnös ember. Urunk, melletted szeretnénk dönteni, és azt tenni, amit az a lettor tett, aki őszinte bűnbánatot tartott. Így áld meg a mai
nagypénteki megemlékezésünket, hogy a szívünkbe adjunk helyet neked, aki élsz és uralkodsz örökkön örökké. Urunk, imádkozunk ezért a világért. Elsősorban azért, hogy ez a világ megtérjen az ő útjáról, és hozzád forduljon a középső kereszt gazdájához. És ebben a nyomorúságban, ebben a helyzetben, a vírus járvány idején adj sok-sok megtérő szívet, és ugyanakkor imádkozunk azért is, hogy akinek van hatalma minden földi jelenség fölött, hadd vonulhasson el ez az ítélet, hadd vonulhasson el a járvány. És akik mindezeknek áldozataivá lettek, Urunk, te légy a gyászoló családok vigasztalója, mert te tudod megvigasztalni őket, aki megjárta a halált, éppen nagypénteken. De köszönjük, hogy te feltámadtál és élsz, és éppen ezért tudsz vigasztalni. És te gyógyíts meg a betegeket, nem csak azokat, akik a vírust kapták el, hanem akik bármiféle betegségben szenvednek. Te légy az áldott orvosuk, gyógyítójuk, és add, hogy ne csak a testük gyógyuljon meg, hanem a lelkük is. Sőt, elsősorban a lelkük. Mert a testünket itt hagyjuk, de a lelkünk az tovább él, az örökké él. Urunk, kérünk, vigyázz ránk, te légy a mi őriző pásztorunk. Ezt kérjük és kiáltjuk, Úr Jézus Krisztus, aki így tanítottál bennünket imádkozni, mi atyánk, aki a mennyekben vagy. Szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod. Legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mind örökké. Amen. Most pedig válaszképpen az elhangzottakra énekeljük a 230-as számú dicséretünket, annak mindegyik versét imádságos szívvel és lélekkel. A 230-as számú énekünk így kezdődik. Áll a Krisztus szent keresztje, elmúlás és rom felett. Üdvösségemet.
Az áldás előtt együtt imádkozzuk énekelve a magyar himnuszt. Előttök beadtam az átkot és az áldást, a halált és az életet. Válaszd azért az életet. Akié a fiú, Jézus Krisztus, azé az élet. Akiben nincs meg a fiú, az élet sincs meg abban. Higgy az Úr Jézus Krisztusban, és üdvözülsz mind te, mind a te házad népe. Az Atyának kegyelme, a Fiúnak szeretete, és a Szentléleknek közössége legyen mindnyájatokkal. Amen. Mindenkinek kívánok Istentől gazdagon megáldott nagypénteket és húsvéti ünnepeket. Áldás, békesség, Isten velünk a viszontlátásra.